ezen a bolygón aranykornak kell lennie. Megmondom, hogy miért, jó? Ez a bolygó már nem a periféria szélén van, nem az univerzum szélén van, hanem mivel az univerzum kiépült, ezért már viszonylag bent vagyunk az univerzumban. Tehát közelebb vagyunk a közepéhez az univerzumnak, mint a széléhez. Amikor ez a bolygó létrejött, akkor ez volt az univerzum széle. És ez a bolygó már nem töltheti be azt a szerepet, amit régen betöltött, pont ezért, mert bent van az univerzumban. Ez tudod, olyan, mint mikor a városok épülnek kifele. És egyáltalán nem mindegy, hogy itt milyen energiák működnek. És ehhez tudnod kell, hogy itt volt a naprendszerért már többször háború. Méghozzá olyan lények között, akik isteni lények, nem emberi lények. És ezek az isteni lények, ezek jók és gonoszok. Tehát a jók és a gonosz harca. És akkor időnként a gonosz nyert, időnként a jó nyert. Most éppen ugye a 13. század óta a jók vannak itt hatalmon. Igen ám, csak az utolsó harckor itt maradtak lények a föld mélyén, és azok úgy tudnak szaporodni, mint bármilyen más lény. Tehát értelmes lény úgy tud szaporodni, hogyha van lélek, tehát van szabad lélek, amely rendelkezésre áll. Tehát az ember nem tud szaporodni, ha nincs szabad lélek. Világos ez? Tehát ha az ember szaporodna lélek nélkül, akkor az nem ember lenne, hanem egy emberszerű állat. Oké? Tehát mi azért vagyunk értelmesek, mert van lelkünk, és a lélek az bekerült a testbe, mielőtt megszülettünk, illetve közvetlen megszületés után, mikor az első levegőt vetted. Tehát akkor bekerült a lelked. És az azt jelenti, hogy itt vannak olyan lények, gonosz lények, és ez megjelenik a mitológiában, meg a mesékben, meg mindenhol, akik a föld mélyén vannak. Ezek gonosz lelkek, gonosz lények, testben vannak, méghozzá humanoid testben, de nem emberszerű testben, hanem képzeljétek el, hüllőszerű testben vannak. Tehát humanoid, hüllő. És ők úgy tudnak szaporodni, hogy kell nekik lélek. És ők ősi ellenségük azoknak a isteni lényeknek, ezek is isteni lények hozzánk képest, a lentiek, úgy tudnak, tehát ez a két faj, ez ugye rég hadilábon áll egymással, tehát a föld alatt lévő lelkek alacsony rezgésűek, a föld fölött lévő lelkek, tehát a mennybéli lelkek pedig magas rezgésűek. És a magas rezgés nem jön ki az alacsony rezgéssel, és az alacsony rezgés sem jön ki a magas rezgéssel, mert kioltják egymást. Nézd meg, te se jössz ki egy alacsony rezgésű lénnyel, emberi lénnyel. Jó? Tehát hogyha neked jó a rezgésed, és ugyanúgy fordítva alacsony rezgésű sem jön ki egy magas rezgésűvel. De nem is ez a fontos, hanem az a fontos, hogy ezek a hüllők át akarják venni a föld fölötti irányítást és a naprendszer fölötti irányítást már elég régen.
ők egyébként a Drákon bolygóról származnak, csak úgy mondanám. A Drákon bolygó, illetve a Drákon rendszer, naprendszer, az mit tudom én mennyi fényévre van innen, jó messze, és az az ő birodalmuk, és ezt erre a területre pályáznak, és ez úgy működik, ugye tudod, ez olyan mint egy vár, tehát ha a várban vannak ellenségek, akkor a várat könnyű elfoglalni a külsősöknek, világos? Tehát a várvédők közt vannak árulók, tehát ellenség, akkor a vár támadói sokkal könnyebben elfoglalják a várat. Na most ugyanígy egy naprendszer esetén, ha egy naprendszerben mondjuk az egyik bolygóban vannak olyan lények amelyik belülről bomlasszák az egészet, akkor sokkal könnyebb elfoglalni azt a területet, mint hogyha ez nem lenne. Világos ez? Tehát ha bárki azt gondolja, hogy a világban nincsenek háborúk, akkor óriási tévedésben vannak. Tehát a világegyetem az különböző rezgésű entitásokból áll, és azok időnként összecsapnak egymással. Jó? Na most, és ugye a magas rezgésű entitások és az alacsony rezgésű entitások azok sűrűn összecsapnak egymással, és ezen a bolygóban vannak alacsony rezgésű, hüllőszerű entitások, jó? Akiknek az a céljuk, hogy ezt a bolygót és az egész naprendszert, és azon keresztül akár az univerzum ezt a részét elfoglalják. Világos ez? Na most, ami itt a Földön történik, amikor ilyen hatalmi csoportosulások, elitről, háttérhatalmi dolgokról van szó, akkor az visszavezethető ezekre a hüllőszerű lényekre, illetve hüllőkre. Tehát ezek értelmes hüllők. Jó? Tehát hogy lettek ezek hüllők? Hát ugye a világegyetem arról szól, hogy különböző testekben kikísérletezték, hogy hogyan működik a lélek, és a hüllők azok el is szaporodtak ezen a téren. Na szóval nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy ez a bolygó azért kell, hogy kikerüljön ebből a dologból, és úgy tud csak kikerülni ebből a dologból, hogyha az emberiség rezgése felemelkedik. Na most ez az emberiség rezgése csak az aranykorban lesz megfelelő. Világos? Ha megnézed, most az emberiség rezgése csökken, és az nem a fentieknek jó, hanem a lentieknek jó. Na most, ha ez az emberiség nem lesz képes arra, hogy aranykor legyen ezen a bolygón, akkor a fentieknek csak egy választásuk van ezzel a bolygóval, hogyha szétrobbantják az egészet, mert akkor a hüllők is eltűnnek innen. Világos ez? A lelkeket, ugye a lelkeken azok nem halnak meg, a lelkek azok nem halnak meg, ugye azokat összefogdossák, illetve a hüllő lelkek azok eltávoznak, de ennyi. De hát a hüllő lelkek maguktól nem távoznak el, csak akkor, hogyha ez a bolygó rezgése felemelkedik. Világos ez? És ennek a bolygó rezgésének magas szintre kell emelkedni, és ez csak úgy tud felemelkedni, hogyha az emberiség rezgése felemelkedik. Na most ez pedig csak az aranykorban lehetséges. Oké? És az aranykornak tehát két funkciója van. Az aranykorral érik el az emberiség azt, hogy a drakonidák kikerüljenek a bolygóból, mert olyan magassá válik a bolygó rezgése az emberiség által. Másik, hogy az emberiség, mivel nem lesz elnyomás az aranykorban, ezáltal képessé válik arra, hogy megtanulja azt, hogy hogyan kell működni egy felső létformában. Tehát előkészüljön arra, hogy hogyan működjön majd egy felső létformában. És akkor onnantól kezdve az aranykorban lévő emberek nem születnek bele többet emberi testbe. Világos ez? Hanem mibe? Megyünk az angyalok közé. Világos ez? Tehát angyali létformába.
és az angyali létforma legalján fogunk elhelyezkedni. Jó? Tehát az előző életem nekem nem a bolygón zajlott, ezt csak úgy mondanám, hanem a Siriuson, és ott is oktató voltam, tanító voltam. Jó? Ezt csak úgy mondanám. No szóval, lényeg az, hogy itt vannak a lelki szintek, úgy kerülhet be valaki az aranykorba, hogy eléri a küldetés szintjét, és akkor tud egy magasabb létformába bekerülni, hogyha eléri a beteljesülés szintjét. Na most ezt saját csapat nélkül nem lehet megcsinálni. Ugyanis saját csapat nélkül hogy fogsz megtanulni, hogy fogod megtanulni a feltétel nélküli együttműködést? Jó kérdés. Jó? Tehát ezért ugye itt azt is tanuljuk, hogy hogy hozzon az ember létre saját csapatot. Jó? És hogy működtesse a saját csapatot. A bolygón az elvárás az lenne, hogy legyen 320 millió tudásátadó. 320 millió tudásátadó. És az ideális az lenne, hogyha a bolygó 80%-a, tehát ez a maximális szám, a bolygó 80%-a az tenne azért, hogy bekerülhessen az aranykorba. Az lenne az ideális.